mert az Istennek beszéde élő és ható és élesebb minden kétélű fegyvernél. Nyisd meg a szíved és az elméd, és ragadd meg a prófétai szót. Célja, az életünk értelme. És ma is neked adjuk az első helyet, megalázzuk a szívünket te előtted, és felmagasztaljuk a te nevedet. Mert amilyen a te neved, olyan a te dicséreted, Uram. Kedves Szent Szellem, köszöntelek téged ezen a helyen. Érezd magad kényelmesen. Köszönjük, hogy ma is megtisztelsz, hogy ma is itt vagy.
imád az én urát, mert ő nékünk adta a fiát, Jézus, mert ő harcban ő a győzelmű, erős várunk rejtek őt, életünk, mert őt minden nél hatalmasabb, mindenek köszöntünk téged ezen a helyen. Uram, amilyen a neved, olyan a te dicséreted, Labradonga Vressanka Palos. És megemlékezünk ebbe az időbe a te jóságodról. Köszönöm a háladásnak a völgyét, hogy itt lehetünk, Uram, a csata előtt, a csata közben és a csaták után. Hálát adva neked, Uram, az egész esztendőért, amit tettél végig, a csodáidért, a te szeretetedért, Uram, és a te kegyelmedért. Köszönöm neked, hogy te mindig atya vagy, és nem változtál meg, nem változott meg a te hatalmad, a te erőd, nem változott meg a hozzáállásod hozzánk, Uram, hogy mindig van még türelmed, és tart még a kegyelmed, tart a te jóságod. És köszönöm, Uram, hogy előrébb és előrébb mozdítottad Ábrámnak a sátrát, hogy ment Ábrám előre és előre, előrébb mozdította a sátrát. Azt mondta neki az Úr, azt a helyet, azt a területet, amit a lábad érint, azt neked fogom adni, és a te magodnak, és a te magodnak. Pedig jövevény volt még akkor annak azon a földön, de az Úr egy ígéretet tett neki. És ugyanígy ígéretet tett neked is, nekünk is, mint Ábrámnak a szellemi fiainak, vannak ígéretünk. Van örökségünk. És te ragaszkodni fogsz az örökséghez. Ragaszkodni fogsz ahhoz, amit Isten adott neked, és nem kevesebbet, hanem azzal éred be, amit ő mondott. Amit ő odaadott Jézus Krisztusban neked és nekem. Amit odaadott a családodnak, odaadott az egyháznak, odaadott azoknak, akik hisznek benne. És odaadott a világért. Odaadta a legdrágábbat. Hogyha valaki hisz benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. És így ünneplünk tégedet ma, Uram. Így van, aki a fiú, az az élet, és akiben nincs meg Isten fia, az élet sincs meg abban. De aki a fiú, az az élet, az örök élet, ami benne van a te egészséged, benne van a gyógyulásod, benne van a szabadulásod, és benne van a hatalom, a kormányzás, benne van minden, amit odaadott Jézus Krisztusban. Reble klando koreis, most azt mondja neked az Úr, le brede eterevlo sanama. Reble gore janama, ne elégedj meg a kevesebbel. Azt mondja az Úr, én a tökéletest adom neked. Reble gronama pranda gadre le sinta kanda, irle sinamalas. Ne add fel a te reménységedet, ne add fel a te hitedet. Reble grompa treke sanama, reble banda vrotosida, mert kihoztalak téged, és kihozlak téged. A nyomorúság kemenc széjéből is. Kihozlak tégedet. Reblok brongoderes a területre, a békesség földjére. Ottól háborúság volt. Reblek ronda vrando grosszerebasz. És az Úr szólt. És azt mondja az Úr, az én gondolatom az békesség gondolata. Rabla de lesz
igazság, békesség és Szent Szellem által öröm. Először jön a megigazultság, aztán jön a békesség, aztán a Szent Szellem által öröm. Öröm ott lesz, ahol van igazság. Ahol van megigazultság, és oda jön a békesség, és ott lesz öröm, határtalan öröm. Amen. Kedvesen, fogunk most imádkozni. A csata előtt, a csata után, a csata közben fogjuk dicsérni az Urat. Amen. Úgyhogy menj be az Úr kapuin háladással, az Ő tornácaiba dicsérettel, és az év végén van miért hálát adni. Amen. Azokért, amit Isten jót csinált. Megemlékezel az Úr jóságáról, és jön a többi jó az életed. Amen. Sok aratnivaló jön, sok ember fog megtérni, megszabadulni, átalakulni, és a családodba is jönnek az átalakulások. Amen. Ezt csinálta az Úr, rengeteg ember. Most megkérdeztem többeket, kik azok, akik ebbe az évben csatlakoztak, vagy tértek meg Kolozsváron is. Nagyon sok az gyülekezetnek az egyharmada ebbe az évben történtek ezek a dolgok meg az életükben. Rengeteg ember megtér, megszabadul, újjászületik. Jött oda az egyik testvérünk, nincs foga se alul, se felül, és azt mondja, pásztor, azt mondja, ti elfogadtok engemet, így is fog nélkül szerettek. Mondom, hogy ne szeretnénk. Te vagy az egyik egy kendős asszonyunk volt. Mondom, te vagy az egyik legszeretettebb asszonyunk. Ott van minden ima reggelen szinte. És imádkozik. Tudjátok, nem is tudom elmondani. Az Úr megölelgettem, megszerettem. Ilyen asszonyokat ad nekünk Isten. Itt a világ lehet, hogy kigúnyol. De ha nincs fogad, csak protézised, akkor is szeret téged Isten. A Szellem ott van benned. Elfogadott vagy. Kellettől nagyobb megtiszteltetés. Jönnek az emberek. Jönnek, megkeresztelkednek. Újjászületnek. És Isten így szeret téged, ha akárhol vagy, elfogadott téged. És hívja haza a fiakat, a lányokat. Tégozló fiakat is. És akik betegek, azokat pedig, akik Jézushoz jöttek, meggyógyította őket. Helyreállította. Még az ausztrálokat is. Akármi vannak benne. Jössz az Úr jelenlétébe. Jössz. Csata előtt, csata közben, csata után. Mondjátok, Uram, köszönöm neked, hogy a te igéd igaz. És megragadom a te ígéreteidet. És a te proféciáidat az én életembe. És köszönöm neked, hogy minden ember legyen hazug, de Isten igaz. Minden ember legyen hazug, de a te szavad az igaz. És félelem nélkül foglak téged követni. A csata előtt, a csata közben, és a csata után. A dicséret az ajkamon nem fog elmúlni a Jézus nevében. És ne örülj én ellenségem, ha elestem is, de fölkelek az Úr Jézus nevében. Nem leszel jó szerencsés a Jézus Krisztus nevében. Halál szelleme, pokol szelleme, rák szelleme is, így van rablabá, bronda grajderessa, az immunrendszered fölött is, így van, a tüdőt fölött. Reble bronda veszek hatalmat az Úr Jézus Krisztusnak a nevében, és mondom, elengeded őt, aszma is, reble grodebesa, fejfájások is, migrének, gyengeség, remegés, szorongás, és félelem szelleme is. A teljes szeretet kirúgja a félelmet. A szeretet ebben nincs félelem. Reble bronda glájsz, az idegrendszeredet is, így van. Az orrodat is, így van. Az influenzás tünetek is, így van. Rabla grájda, így van. Robla kránamasszan, dosto paká, erlodosszone migrédi berla, nost. Az Úr Jézus Krisztus nevében a vírus, bacillus, baktérium elengedett. Reble bronda klájda, minden tünet, így van. Rabla, a láz is, a magas láz is, a Jézus Krisztusnak a neve most lemegy.
Reble grona mandor le jona malai, soprejke ella sila, allorona desta karamalasa. A csontjaidról is, így van, az ízületi fájdalmak is, az Úr Jézus Krisztus nevében. És megújul az ifjúságod, mint a sasei. A gyengeségnek is vége, így van. A beteg ágyból kikelsz most, az Úr Jézus Krisztusnak a nevében fölkelsz. És még a beteg is azt mondja, hogy hős vagyok. Azt mondod, hogy hős vagyok a Jézus Krisztusnak a nevében. Minden gyötre is, éjszakai a gyötre is. Vége, fogsz tudni aludni. Így van, a szabadságra, mely elhivatatok, abba fogtok megmaradni. Nem kötözitek meg magatokat szolgaság igájával. Köszönöm, Uram, így van, és ez az év vége is jóval fog eltelni. Amen. Nem rosszal, azt mondja az Úr, jön az év végén, fogsz hálát adni. Amen. Bemész a háladás völgyébe, és az Úr kegyelme és jósága van, megkoronáz ezt az eszendőt. Amen. Az ő dicsőségére. Köszönöm, nem rossz hírek jönnek. Uram, köszönöm, így van. Sátának minden terve, ami jött, tervezett el. Uram, az most megfordul az ő javukra, a te dicsőséges nevedre. Rám is bemegyünk majd a bőjtbe jövő év elején. Köszönöm ezt neked, Uram. Így áldom meg a te néperet ezzel a kegyelemmel. Istennek népe, az Úr áldjon meg titeket. Világosítsa meg az Úr az ő orcáját ti rajtatok, és könyörüljön ti rajtatok. És fordítsa az Úr az ő orcáját rátok. És adjon nektek békességet és kegyelmet a családotokba, az életetekbe, testetekbe, és a lelketekbe is. Az Úr Jézus Krisztusnak a nevében. Jobb az Úrba bízni, mint emberekbe reménykedni. Jobb az Úrba bízni, mint főemberekbe reménykedni. És ti is, akik a képernyők előtt vagytok, ez a ti örökségetek. Az Úr Jézus nevében. Amen. Keresd fel gyülekezetünket! Címünk Miskolc Nagyvárdi utca 6, telefonszámunk 0670 600 5577, e-mail címünk online@újszövetség.hu.